name is Trey. Wow, that's loud. My name is Trey Shaw, and I'm not Hungarian. I'm an American from Texas. Trey Shaw nem magyar, Texasból, Amerikából érkezett hozzánk. But I've lived in Hungary now for about 8 years, and have a family here. My children go to Hungarian schools, so practically we're Hungarians. 8 éve élnek Magyarországon, itt él a családja is, a gyerekei magyar iskolába járnak, úgyhogy gyakorlatilag már magyar honnan. Almost. So Orsi called me last week and said, hey, can you come speak next week about hope? And I said, sure. So that's why I'm here. Azért van itt, mert múlt héten felhívtam, hogy megkérdezem, hogy a reményről tud-e nekünk előadni, és mondta, hogy persze, nagyon készségesen, rögtön bele is egyezett, úgyhogy ezért van most itt is, és ad nekünk elő. Would this be good, man? Kicsit mondjuk. Can everybody hear? Mindenki hallja? Okay. So that's why I'm here. We're going to talk about hope tonight. A reményről lesz szó ma este. But I'm also I'm a pastor in Budapest in a church called the Agora. A Diagora egyháznak a lelkipásztora, Trey. And in our church, we really encourage people to ask us questions. The pastors just ask away. So we'll keep that theme going tonight. Mi a gyülekezetben bátorítjuk az embereket, hogy tegyenek föl kérdéseket, és erről lesz szó ma este is. So if you want to ask something, just politely raise your hand and I'll let you ask me. Hogyha van kérdésetek, tegyétek fel nyugodtan a kezeteket, és meg fog hallani titeket. Because really what I want us to think about tonight is, what do we have our hope in? And is our hope in this thing strong enough that we can question it and it will survive? Amiről ma este szó lesz, az, hogy miben is reménykedünk igazából, és hogy ezzel kapcsolatban fel lehet tenni kérdéseket, hogy túléljünk. Because the hope will survive. Ahogy a remény éljen túl. Yeah. Because if what you hope for is not strong enough to withstand questions, then it's not really hope, is it? Hogyha nem elég erős a reményünk, if it can't stand against the question, then it's not very strong. hogyha nem tudunk ellenállni a kérdéseknek, akkor nem elég erős a reményünk. Yeah, exactly. It's my first time. Yeah. So, yeah. So I have a few quotes about from a few famous people about what they say about hope. And the first question we're going to ask is hope even important? Jó, hoztam néhány idézetet híres emberektől, és ezek mind a reményről szólnak, hogy ez miért fontos. So the great Russian novelist Fyodor Dostoevsky said, Dostoyevsky a következőt mondta: to live without hope is to cease to live. Remény nélkül hiába való az élet. And then from the Matrix movies, the architect, the main guy from the Matrix, A Matrixnak a főszereplője, he says hope is the quintessential human delusion. A remény az emberi létnek a mozgatórugója. Nietzsche has two quotes for us. Nietzsche-től 2 idézetünk van. Strong hope is a much greater stimulant to life than any single realized joy could be. Az erős remény az életünknek egy sokkal nagyobb mozgatórugója, mint egyéb más öröm. He also says hope in reality is the worst of all evils because it prolongs the torment of man. Azt is mondja azonban, hogy a remény a valóságban a legrosszabb, a legnagyobb gonosz, mert meghosszabbítja a szenvedéseinket. J.R.R. Tolkien, the Lord of the Rings writer, says hope is hope for infinite hope.
J.R.R. Tolkien, a Gyűrűk urának az írója azt mondja, hogy a remény az örökkévaló reménynek a reménye. Kafka, a great Czech writer, said, "Hope? Oh yes, there is hope, infinite hope, but not for us." Kafka pedig azt mondta, remény? Igen, van remény. Örökkévaló remény, de nem nekünk. So that's a very positive thing to say. Ez egy nagyon klassz dolog, amit ő mondott. Solomon, King Solomon, the Jewish king from the Old Testament. Salamon király pedig az Ószövetségből a következőt mondta. He said, "Anyone who is among the living has hope. A live dog is better than a dead lion." Bárki, aki az élők között van, annak van reménye. Egy életben lévő kutya jobb, mint egy halott oroszlán. And then Benjamin Franklin, one of the fathers of my country, he had something else to say. És Benjamin Franklin, az USA egyik alapítója pedig a következőt mondta. Yeah. He that lives on hope will die fasting. Az, aki a reményből él, böjtölbe fog meghalni. So that's what I'm trying to show you is that there are two pretty strong opinions about hope among human beings. Tehát, mint látjátok, két nagyon ellentétes vélemény van a reményről az emberek között. And even with the same human being, Nietzsche, he sees hope as important, but he also sees it's very stupid. És akár egy ember is állíthatja ezt, mint ezt Nietzsénél láttuk, hogy a remény nagyon fontos, de a remény az egy hülyeség. So the first question is hope even important? Az első kérdés tehát az, hogy a remény fontos egyáltalán? I think it's one of the most important things that we can have in our lives. Szerintem ez az egyik legfontosabb dolog, ami az életünkben történhet. Actually, I believe when a human doesn't have hope, they cease to live. Én úgy gondolom, hogy az, akinek nincsen reménye, az fölöslegesen él. Why do people usually commit suicide? Miért követnek el az emberek öngyilkosságot? Because they have no hope. Mert nincsen remény. Life's not going to get better. Mert az életük nem lesz jobb. So I might as well just end it now. És ezért inkább befejezik. And so they physically die because they have no hope. És fizikai valójukban halnak meg, mert nincsen remény. But you also see people that are in situations where they have no hope and they die emotionally. They die psychologically. Olyan eset is van, hogy az embereknek nincsen reményük, de ők érzelmileg a pszichéjükben halnak meg. That they just live their lives and it just nothing matters. There's no hope, nothing matters. Élik az életüket, de igazából nem számít semmi, mert nincs reményük. So I think to be on the same page as me tonight, we need to all agree that hope is important. We need hope. A ma este folyamán arra fogunk kiukadni, hogy a remény az miért fontos, hogy miért van szükségünk a reményre. So that's going to lead us to two other questions, two very big questions. Ez két nagyon fontos kérdést vet föl. The first one is, what should we hope for? Az első az, hogy miben reménykedjünk. So in other words, I have a hope. What is that hope? Más szavakkal, van reményem, de mi ez a remény? But usually hope is something that you want to happen that you don't really have control over. A remény az igazából valami olyasmi, amit szeretnéd, hogyha megtörténjen, de ezt nem te befolyásolhatod. And so you have faith that something will bring that hope to reality, will make that hope reality. Tehát ez igazából azt jelenti, hogy reménykedsz, bízol abban, hogy ezt a reményedet valami valóra váltja. So the second question is, what do we need to trust in to make this hope that we have come true? A második kérdés pedig az, hogy miben bízzunk ahhoz, hogy ez a remény valóra váljon. So let's look at the first question. What should we be hoping for? Tehát vissza az első kérdéshez, hogy miben reménykedjünk. A lot of people will say, well, I'm just hopeful. I just have hope. A legtöbb ember csak annyit mond, hogy hát én reménykedem. So in what? No, I just have hope. I just hope things will be better. Miben? Hát én csak abban reménykedem, hogy a dolgok jobbak lesznek. So they have hope in hope. A reményben van a reményük. To me, that doesn't seem really. It doesn't answer the question. Is this strong enough to bring this out? Hope in hope just seems kind of empty.
Nekem a reménybe vetett remény az valahogy üresnek, eredménytelen valaminek tűnik. It's kind of hope in an idea. Hope this idea will make my life better. Hope that this idea will make my dreams come true. Ez egy olyan reményem, hogy egy ideálban reménykedem, hogy az álmaim azok valóra válnak. These days, another thing that you see people place their hope in is money, wealth, material things. That's my hope. A második dolog, amiben az emberek a reményüket vetik manapság, azok az ilyen anyagi dolgok, a pénz, a gazdagság. So if I can have több százmillió forint in the bank, or if I can have several million forint in the bank, I translated for you. I won't pay you for that. If I can have this kind of car, then, you know, then my goal is happiness, then my hope is complete. Tehát, hogyha több százmillió forintom van a bankban, vagy egy nagyon drága autóm, akkor teljes a reményem, akkor minden beteljesül. But does that give you lasting hope? De ez a dolog, ez nektek tartós reményt ad? Because if you buy a 2010 or 2011 Corvette, what's the new one, ZR2 in America or in Hungary. Ez egy nagyon gyors, tök jó kocsi. If you buy this car, a 2011, you're happy, right? Sweet. We say sweet, édes. Tehát, hogyha ezt a 2011-es kocsit megveszitek, ami egy nagyon gyors kocsi, akkor igazából minden megvan. Az tök jó. And so your hope is in money and things, and then you get the car, and you're happy. Tehát a reményetek az anyagias dolgokban van, és akkor megkapjátok ezt a kocsit, és akkor boldog leszel. But what's next year? De mi lesz jövőre? 2012, right? 2012-ben. And what will Chevrolet do in 2012? Mi a csodát fogunk csinálni 2012-ben? They'll make a 2012 Corvette. Egy 2012-es Corvette-et is. Yeah, you should know Corvette. This is a timeout. I saw one on the alsó rakpart in Budapest, like a 1975 Corvette. It's beautiful. Egy 75-ös Corvette-et láttam a Dunai, vagyis a pesti alsó rakparton, és gyönyörű volt. Yeah, it was. So we'll leave that now. So if you put your hope in money or things, there's always more. You need more. Hogyha ilyen anyagias dolgokban, mint a pénz vetitek a reményeteket, akkor abból mindig többre lesz szükség. The other thing is, we all die, right? Hát ugye mi mindannyian meghalunk, igaz? And can you take the Corvette with you? A Corvette-et magatokkal tudjátok vinni? They can bury you with the Corvette. Azzal temessenek el a kocsiban? But that's crazy. I mean, the Corvette is just, I mean, it's just a car and a body, and you can't drive it anymore. Ott a kocsi, ott a testetek, tehát már nem tudod vezetni. Okay. Another thing that we see today that people really put their hope in is fame. A másik dolog, amiben az emberek manapság a reményüket vetik, ez a hírnév. So you have American Idol, you have Megastar, and you have... Tehát itt vannak ezek az ilyen megasztár műsorok, és hát akkor minden nagyon tudik. And what's everybody hopes to be the Megastar in Hungary, and for what? Magyarországon mindenki abban reménykedik, hogy megasztár lesz belőle, de miért is? And in England it's the same thing. In America it's the same thing. In Finland is the same thing. In China, we want to be famous. Angliában, Amerikában, Kínában, az egész világon ez ugyanígy van, híresek akarunk lenni. But let me ask you a question. People that are very famous, can you look at them and read about them in the paper? Do they seem very happy? Do they seem very peaceful? De azok az emberek, akikről az újságokban olvashatunk, ők boldognak, békésnek tűnnek? I don't think so. Maybe you think so, but... Lehet, hogy úgy gondoljátok, én nem. Yeah. Another thing is relationships. We put our hope in relationships. Egy másik dolog, amiben a reményünket vetjük, ez a kapcsolatok. This girl, this guy will make me so happy. I hope this is the guy or this is the girl. Tehát, hogy ez a fiú vagy ez a lány engem nagyon boldoggá fog tenni, és remélem, hogy ez az a fiú vagy lány. But can we find everything that we need in one person? De meg tudunk találni mindent
egyetlen emberben, amire szükségünk van. Does life work that way? Így működik az élet. That you can find that one person and they give you absolutely everything that you need. Hogy megtalálod ezt az egy embert, és akkor mindened megvan, amire szükséged van. Life doesn't work that way. Az élet nem így működik. Because even if you're married, you have other friends, right? Tehát akkor is, hogyha házas vagy, még vannak attól még más barátok. And you have conversations that help you and make you happy that you have with them that you can't have with your spouse. Tehát ővelük is beszélgetsz olyan dolgokról, amik téged boldoggá tesznek, és nem beszélgethetsz róluk a házastársaddal. Relationships are great when they're really healthy. Az egészséges kapcsolatok nagyszerűek. But human relationships are not designed to meet every need, to give us every hope that we need. De az emberi kapcsolatokat nem azért találták ki, hogy mindent megadjanak nekünk, amire szükségünk van. One more. Knowledge, education, learning. A tudás, a képzés, a tanulás is még egy ilyen dolog, amiben a reményünket vetjük. You kind of see this in the United States. Ezt az USA-ban eléggé látni. But it's not everywhere. Usually it's money. That's the big one. De ez nincs ott mindenütt, tehát igazából a pénz az, ami a tényleges dolog. But I see it in Hungary. Viszont Magyarországon ezt látom. That education and learning and knowledge is important, yeah? Azt látom, hogy a tudás, a képzés az itt Magyarországon nagyon fontos. Így van? Ki egyetemista. Yeah. Why do you go to school? To learn, to Miért study. mentetek iskolába? Tanuljatok. And after you're finished, És miután végeztetek? to get a better job. Yeah. Hogy jó munkátok legyen, igaz? Hopefully. Reméljük. Yeah. We'll see. So, but there's always more knowledge. It can't, if that's your hope, there's always something else that you need to know. Because you can't know everything. És ez egy ilyen nagyon fontos dolog, mert mindig reménykedsz abban, hogy egyre több dolgot fogsz tudni, de nem tudhatsz mindent. So what should we hope for? For every human being, what is that one hope that they desire? Miben reménykedjünk? Mi az a dolog, amiben mindenki reménykedhet? Minden ember. I have my answer, but who can answer? Who can give me an answer? What's the basic thing that human beings hope for the most? Nekem erre van egy válaszom, de először szeretnélek titeket hallani. Mi az az alapvető dolog, amiben reménykedhetünk? Everybody's so shy. Igen, félünk. Isten, God, every human being? Minden emberben reménykedünk? Yeah, okay. Good answer. Love. Love, yeah. Szeretet? Szeretet, szerelem. Happiness. Happiness? Boldogság. It's a contest. Who can say it fastest? Who else has one? Kinek van még valami ötlete? I'll tell you what I think it is. Elmondom, hogy szerintem mi. I think it's something that's missing in. Yeah, go ahead. Örök élet. Örök élet. Eternal life. Yeah. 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 I'll tell you what I think it is, and I think it's what causes people to want money, what causes people to want fame or education. Tehát elmondom, hogy mit gondolok én erről, hogy mi az, amiért az emberek reményben, pénzben, tudásban, ilyen dolgokban reménykednek. There's no peace. Mert nincsen békéjük. There's no peace. There's a feeling of nervousness. Mert nincsen békességük, valami állandó idegességet éreznek. Yeah, that's perfect. Yeah. It's better in Hungarian. No, it sounds better in Hungarian for some reason. There's this sense, this feeling that something's not right, and I need to do this to make it right. Tehát itt van ez az érzés, hogy valami nem stimmel, és hogy nekem ezt helyre kell hoznom. This is the way the world thinks. The world right now and always is thinking, this is not right. It's not right that babies die in Africa because they're hungry. Tehát ez az, ahogy a világ gondolkozik, hogy ez így nincs jól. Tehát hogy az nincs jól, hogy a kis babák meghalnak Afrikában. And it's not right that in Europe and in America women are sold like animals for sex. That's not right. Az sem helyes, hogy Amerikában, illetve Európában a nőket, mint állatokat árusítják szexre.
there's no peace, and so humans struggle to find peace in their lives. Nincsen békességünk, és az emberek így bölcsösen keresik ezt a békét. And we all struggle. Some of us, I believe, have found the answer, but we struggle. Human beings struggle to find peace for their lives. Az emberek nagyon azon igyekeznek, hogy megtalálják a békét az életükben. And that's the great hope, that I can have peace and my mind will just will calm down. Tehát ez a nagy reményünk, hogy megtalálhatom a békét az életemben, hogy megnyugodhatok. What happens when the person that's translating is translating his own stuff? Is that bad? She's doing her master's thesis and she's taping us to do you want to explain that? Yeah, leave that. It doesn't matter. So, if peace is the thing that's missing from our lives, what can we trust in to give us that peace? Hogyha a béke az, ami hiányzik az életünkből, akkor miben reménykedhetünk, hogy megkapjuk ezt a Because we've seen these things. This is just a very short list: money, fame, education, relationships. Már láttuk ezeket a dolgokat, csak egy nagyon rövid listát erről: a pénz, a kapcsolatok, a hírnév, a tudás. But this is just my very short list. De ez csak az én ilyen nagyon rövid listám. If we sat here tonight and we made a list, we could go from here to that wall, just right. Ha egész este erről lenne szó, akkor egy ilyen hosszú listát felírhatnánk arról, hogy miben reménykedünk. Humans will try everything to find peace. Az emberek mindent megpróbálnak azért, hogy hogy békéhez jussanak. So think right now, what am I relying on so that I can have peace in my life? Gondoljunk bele, mire hagyatkozhatok, hogy béke legyen az életemben. Now, think about that thing and now question it. Gondolkodjatok most el ezen, és megkérdezzük. Like, test it. Hogy vizsgáljátok meg. Yeah, test it. Does it stretch it out? Will it last? Will this thing in 50 years? Yeah, you're young. In 50 years, for me, that's, Trey Shaw. But stretch it out. Will this thing give me peace when I'm 100 years old? When I'm 80 years old? Tehát vizsgáljuk meg azt, hogy az, amiben reménykedünk, az kitart 50 évig, vagy 80-100 éves korunkig. Békét fog nekünk adni olyan sokáig. We have to be willing to put the thing that gives us hope, the thing that we hope for to give us peace, we have to be willing to let it be tested, to see if is this true. Mindig meg kell vizsgálnunk azt, és mindig késznek kell legyünk arra, hogy megvizsgáljuk azt, hogy amiben reménykedünk, az békét ad-e nekünk. Because here's what we do. We find that thing that we believe is going to give us peace, and we protect it. We guard it. Mert úgy működünk, hogy megtaláljuk azt a dolgot, amiben reménykedünk, és aztán megvédjük, ahhoz ragaszkodunk. Let me give you an example. Hadd mondjak egy példát. Let's say money is that thing that you believe is going to give you peace, and that's your hope, money. Vegyük azt, hogy a pénz az, amiben így reménykedsz, hogy azt véded. Then you have the money in the bank. A bankban van a pénzed. And then you check on the money. És mindig vizsgálod, hogy mindig ellenőrzöd, hogy mennyi pénzed van. Then you maybe put it in the stock market so the money works for you. Aztán pedig kidobod a részvénypiacra, hogy a pénzed az dolgozzon neked. And then you save some more money, and then you make some more money, and everything becomes money, and you protect. Nothing can happen to my money. Aztán egyre több pénzed lesz, és egy idő után már tényleg csak a pénzedre koncentrálsz rá, hogy ne történjen semmi vele. But let me ask you a question. If the money is what's giving you hope, how strong is money if you have to protect it? De hadd kérdezzem meg, hogy ha a pénz az, amiben reménykedsz, akkor milyen erős ez a pénz? If you have to protect it. Hogyha meg kell védened. So, whatever it is, how strong is that thing if it has to be protected by you? Bármi legyen is, az milyen erős az a dolog, amit neked kell megvédened? My answer is that it's not going to be very. If it has to be protected by you, it's not very strong. Szerintem az én válaszom erre az, hogy ha neked kell megvédened, akkor az nem valami erős.
But there is one person De van egy személy, who doesn't need our protection. akit viszont nekünk nem kell megvédeni. And that one person is the only person that can give us peace. És ez a személy az egyetlen olyan személy, akitől mi békét remélhetünk. And that one person, Békét. yeah. And that one person has to be our hope. És ennek az egyetlen, tehát ez az egyetlen személy kell, hogy legyen a mi reménységünk. That one person is Jesus Christ. Ez a személy Jézus Krisztus. That the reason humans don't have peace Az ok azért, amiért az embereknek nincsen békességük, is because they don't have peace with God. mert nincsen békességük Istennel. Whether they want to admit it, whether we want to admit it or not, the reason people walk around egykérdés is because there's no peace with God. Hungarian's really cool language. Tehát akár belátjuk, akár nem, az emberek azért járkálnak ilyen idegesen, mert nem Istenben van a reményük. Only because of sin, there's a separation between us and God, and so there's no peace. A bűn miatt van egy szakadás köztünk és Isten között, és ezért nincsen békességünk. And I'm not even sure if all of us in here even believe there is a God. Nem hiszem, hogy aki itt van köztünk, mindenki hívő. Nem mindenki hisz Istenben. Yeah. And if you don't, question that. Is it true that there's no God? Am I sure there's no God? És ha nem hiszel Istenben, akkor kérdezd meg, hogy ez igaz? Tehát tényleg nincs Isten? Biztos, hogy nincs Isten? Because if it's true, then it will stand up to your questions. Mert ha nincs Isten, akkor Then your questions won't hurt that truth. akkor a kérdéseitek nem bánthatják ezt az igazságot, nem kezdhetik ki ezt az igazságot. If that is true that there's no God, then ask questions, test that. Is there no God? Is there no God? Because if that's true, then you'll have the same answer. Tehát, hogyha abban úgy gondoljátok, hogy nincs Isten, akkor állandóan tegyétek fel ezt a kérdést, vizsgáljátok meg, hogy nincs Isten, és egy idő után no God. Then you'll see that is the answer. És akkor látni fogjátok, hogy ez a válasz. But I don't think that's what will happen. De nem hiszem, hogy ez így lesz. Because God is real. Mert Isten valóságos. And the more you test the idea that there is no God, the more you'll see, if you're very honest, the more you'll see that that's wrong. Minél többször fölteszitek ezt a kérdést, hogy létezik-e Isten, annál jobban fogjátok látni, hogy igen, létezik, és hogy ez igaz. And when you get to that point where you realize that there is a God, then you have to ask the next question. És hogyha eljutsz arra a pontra, hogy Isten létezik, akkor egy következő kérdést kell föltegyél. Do I have peace between me and Him? Békesség van köztem és közte? And if the answer is no, there's good news. Ha a válaszod nem, akkor ez egy jó hír. God sees that there's no peace between Him and His creation, people, human beings. Isten látja, hogy nincsen békesség közte és a teremtményei az emberek között. And so He provided hope for us when we had no hope. Ezért ajándékozta nekünk a reményt, amikor nem volt reményünk. He gave His Son, Jesus, Isten a fiát, Jézust adta nekünk. to come to this earth, to provide a way for us to have peace with God. Hogy lejöjjön a földre, és hogy megmutassa nekünk azt az utat, ami által békét lehet Istennel. And that believing that Jesus is who He is the way to peace with God. It's the way to make your hope come true. És hogyha elhisszük azt, hogy Jézus az, aki, akkor megvan a helyes út, megvan a békénk, a helyes viszony Istennel. And so we've looked at the ways that the world tries to give us peace, the way that the world tries to give us hope. Megnéztük, hogy a világ hogy próbál nekünk békességet adni. But let me read something. I read a bunch of quotes from a lot of famous people. Hadd olvassak valamit, már sok mindent olvastam híres emberektől. But now let me read a quote from Jesus. Most Jézustól fogok egy idézetet olvasni. This is in the Gospel of John. Ez János evangéliumában van. 14th chapter, verse 27. A 14-27-ben. And this is what Jesus says. Ezt mondja Jézus. Peace I leave with you. My peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let them be afraid. Békét hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Nem úgy adom nektek, ahogy a világ adja. Ne nyugtalankodjék a szívetek, és ne féljen.
So we're talking about hope tonight. Tehát a reményről van szó ma este. What's your hope in? Hogy miben reménykedünk. Because hope's important. Mert a remény fontos. But the answer of what you hope in is even more important. De az, hogy miben reménykedsz, az még sokkal fontosabb. And then you realize that God gave us Jesus as a real answer to having no peace and to having no hope. És aztán majd rájövünk, hogy Isten Jézust adta nekünk válaszként, hogy legyen kiben, illetve miben reménykedünk, illetve legyen kiben békességünk. But Jesus knows that what the world gives, money, fame, whatever, is not real. Mert Jézus tudja, hogy az, amit a világ ad nekünk, a hírnév, a pénz, ez nem igazi, nem valóságos. And so he tells us, És ezért azt mondja, I'm giving you peace. békét adok nektek. I'm not giving you that junk the world gives you. Nem azt a szemetet adom, amit a világ. So don't be afraid. Tehát ne féljetek. This is a God who knows what it is to be human and gives us a real answer. Isten nagyon jól tudja, hogy milyen embernek lenni, és valós válaszokat ad nekünk. So, question what your hope is. Question what you rely on to give you peace. Tehát kérdezzétek meg, tegyétek fel magatoknak azt a kérdést, hogy miben reménykedtek, hogy miben bíztok ahhoz, hogy békét találjátok. And if you're not a follower of Christ, find one of these MECDAS students and ask them, how do you know you have hope? És hogyha nem Krisztus követői vagytok, akkor keresétek meg a MECDAS diákjait, a MECDAS tagjait, és kérdezzétek meg tőlük, hogy miben reménykedünk. They'll tell you. Megmondják nektek. And the other thing, find out about Jesus. Find out who he is. A másik dolog pedig, hogy találjátok ki, hogy ki Isten. Jézus. Yeah. And yeah, God. Whatever. Yeah. So, is everybody MECDAS? Mindenki megdeszes? No. Okay, good. Perfect. Get to know him. Find out about him. Learn about him. Ismerjétek meg Istent, tanuljatok róla. And you'll find that he's a living person who will interact with you. És azt fogjátok látni, hogy ő egy élő személy, aki kapcsolatban van veletek. I know it sounds strange now, but trust me, he's real. Tudom, hogy ez most furcsán hangzik, de higgyetek nekem, ez igaz. So, any hand raising questions? Bárki, aki szeretne kérdést feltenni. You can ask him to hit one of the love case with a beer. So. Most ez egy lelkészsel során még feltehetitek a That's kérdést. why they're here. That's a really good idea. Really good idea. Okay. Thank you very much for your time. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. And I pray that it was beneficial, that it was helpful to you. Remélem, hogy jótékony és segítő volt nektek. And if you're ever in Budapest, they have my email. Call me. We'll go have coffee or something like that. So. Hogyha bármikor Pesten jártok, akkor nálam megvan az e-mail címe és a telefonszámmal, kérjétek el nyugodtan, lehet vele kapcsolatot. Open invitation. Yeah. Köszönöm szépen.